Sziasztok srácok, én Bence vagyok, és itt velem ebben a videóban itt lesz velem Roland. Igen, Roland. Sziasztok! Bocsánat, csak kicsit meg vagyok fázva. Hangomat nézzétek el. Szóval azon gondolkodtunk ezzel a buzifejűvel, már elnézi. Jó, ezt rágjuk ki. Újra, jó? Jó. Sziasztok srácok, én Bence vagyok, és De ebben a ne ugassatok már! Várjál, bocsi, csak becsukom az ajtót. Úgy jó lesz majd ezeket így összevágni. Ez így. Jó lesz. Na. Sziasztok srácok, én Bence vagyok, és ebben a mai videóban itt lesz velem Roland. Na, újra. Most Mit normálisan. vagyok? Jó. Sziasztok srácok, én Bence vagyok. Az ott előttünk amúgy egy penész volt, vagy volt, vagy körül, mi az? Na, újra. Sziasztok srácok, én Bence vagyok, és ebben a mai videóban itt lesz velem Roland. Sziasztok! És azon gondolkodtunk, ugye, tegnap, hogy mi lenne, hogyha elkezdenék egy YouTube csatornát, egy közös YouTube csatornát, amire mindenféle vicces tartalmat teszünk fel, hogy szórakoztassunk titeket. Így van. Hogyha van, amit rosszul csinálunk, nézzétek el, mert kezdők vagyunk, de majd bele fogunk jönni. És igen, ennyi lenne. Jó szórakozást kívánunk. Jó szórakozás mindenkinek. Na, menjünk. Menjünk a partra. Menjünk Nem, első a jelenet, partra. már beállunk. Ennyi ma bonk, te buziköcsög, vigyázzál! Te egyál pálinkát, ott van az asztalon. Hol? Te ott a konyhaasztalon hűtőnél, bazzeg, nem látsz? Ó, van sör. Dick... Dick ide jön hozzám egy nagy katona felszerelésbe, azt ott bongozik. Illegális katona. Ugye? Így van. Ha én azt mondom, menjünk a boltot rabolni. Nagyon jó Megyek kezdő ki. videós lesz, hogy már ilyenek kiderülnek kirólunk a GTA-ba. Dick, te mit fotózgatod az autómat, te buzi fasz? Mit fotózgatsz? Jó! Már jövök én, Hallod, olyan szerintem. felütést adtam meg, hogy elesett. Gyere, szállj be. Várjál. Jövök én is az enyémmel, utánad. De bot... Nem, foglaljuk már a mézbankot. Vagy a mézbankot, a Pacifiket. Gyere, szállj be. Nem tudja. Várjál. Biztos összetied, de? Menjél már, ennek feketében van, mondom, ez egy nigger. Bocsi. Jaj! Szép. A kocsit börtönbe legyen, gyorsan tedd vissza a garázsba, jó? Mivel kell azt? Le a földre! Dobd ki az összes pénzt! Várjál. Mivel kell azt? Jó, mindegy, nem érdekel igazából. Nehogy előjed! Te őrizzed az ajtót hátul. Robbantsuk ki a széfet. Azt nem tudjuk. Vigyázzál! Ezt De menj hátrébb, nehogy meghallják. mármint így. Gyere vissza a boltba, gyorsan elfoglaljuk. Elvitték a rendőrök. De ugorjál be ide!
Engem valami még nem köröznek. Én ide jövök, te meg onnan kitrőrzöd, jó? Vigyázz! Kit? Torintásít. Vigyázz! Tudod mit, én nekem lesz nagyobb pöcsöm, kimegyek és lelőök mindenkit. Ó, Ah! Na nem szóltam. Amúgy érted? Egy online világot jobban ismersz, mint a meccs. Ketrec harclod. Te hol a pücse? De csak ütünk, jó? Ütünk. Áj. De várjál, már benn vagy a ceomba, bazzeg. Várjál. Na, most. De várjál, még majd szólok, jó? Majd szólok. Oké. Állj már velem szembe. Ja, jó. Ha mit gondolsz, mi legyen a meccs? 3, 2, ne, várjál. Ja, jó, bocs, azt hittem, hogy visszatámasz. Várjál. 3, 2, 1, mehet! Gyere! Na, kivárlak a gatyádba, a hülye gyerek. De amúgy te hogyan hajolsz ki? Mivel? Space, nyomogassad. Ja? Ne féljenek emberek! Maga mit videózik maga? Kiütlek a bujjudba, more! Figyelj, Bence, nézd. Hol vagy? Hogyan már double Újra. kill. Második kör. 3 kör legyen, jó? Roli. 3 kör. Várjál, majd szólok, hogyha megy. Harmadik Jó. kör. 3, 2, 1, megy! Azt kaptam. Nincsen olyan mögém jössz, te hülye! Ne futkározzál! Ez nem szabályos! Kikapsz a pofádra, mora, nem bírsz viselkedni! Jaj, dig! Pakam egy ettőcskös! Na gyere! Üssé már! Nem bírlak. Ó! Jó. De akkor most gyere Majdnem lövöldözzünk. meghaltam. Várj, most akkor gyere lövöldözzünk. De akkor így, ezt nem... Várj. Még cségó szokása van neki, bazzeg, össze-vissza izé. Ja nem. Snipe-olni próbáltam. Győztem. Hú, de furcsa, még mindig úgy vagyok fel, hogy mint ha autóaim lenne bekapcsolva. Vagy mi az? Csóri. Hát te nehogy úgy idegeskedjél. Van, látlak. Nem láttalak, így beleolvadtál a környezetbe. Yes! Oj. Ez az! Győztem! 200 dolcsi! Blokkát, easter egg. Vagy nem tudom, mi a faszom a neve. Ja, tudom, és akkor így gyorsabb. De akkor nem én vezetek? Ó. Nem, én vezetek, mert te neki mész mindennek. Nincsen És ez jogosít. nem jó. Hát nem.
Hogy kell innen kimenni, bazd meg? Ó, hát. Amúgy direkt nem szóltam, én ezt tudtam. Te büdös csika. Mi történik, hogyha annak neki megyek? Kipróbáljuk? Figyelj, Fel menj fog- hátrébb. Nem, Menj hátrébb. nem, mert fel fog... Júj! Fingott a gyeta izé. Várja. Meg nekem még itt rendet kéne raknom, meg ilyenek, úgyhogy lehet most indulok. Jó van. Várja. Gyors nyomjuk egy Itt a... kiköszönés. Mi a fasz? Az kemény hallott. Az. Na jó, Jó, hát ez srácok. kiköszönésnek jó is Jó lesz van. szerintem. Jó van. Na gyerekek, hogyha tetszett ez a videó, dobjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, és Iratkozzatok nyomjátok fel. a csengőt. Én Roland voltam. Én Bence voltam. Következő Na videóban találkozunk. sziasztok. Sziasztok, Isten nagyon titeket. Csumi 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 csumi. Csumi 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 csumi.